A gimnáziumi évek végét jelzi a fiataloknak a szalagavató ünnepség. Az Árpád vezér gimnázium diákjai a napokban kapták meg a szalagokat osztályfőnökeiktől. A családok, tanárok és diáktársak jelenlétében megtartott ünnepségen a végzősöktől búcsúztak osztályfőnökeik is. A feladat ilyenkor nehéz, hiszen hosszú évek munkáját kell összefoglalniuk, az érettség folyamatát. Lezárása az egyént, a személyiséget formáló sok éves gimnáziumi időszaknak. Egyre nagyobb függetlenséghez jut a gyermekből felnőtté váló fiatal, s szembe kerül új feladatával. Önmagának kell magát megalkotnia. A diákok is érezték, hogy a szalagavatóval valami lezárul, egy olyan folyamat, amely mostanra lett igazán közösség. Intsetek hát búcsút az elmúlt éveknek, és ölejétek magatokhoz boldogan, mi még megmaradt. Most kéz a kézben álltok itt együtt, útra készen mosolyogtok egymásra, nem gondoltok másra, csak arra, mi emlékkészen üdült. Ez legyen az útvonalatok az igazi világban. A pedagógusok az örömperceit intelmekre is kihasználták, felhívva a figyelmet a végzősök előtt álló érettségére. Kitartásatokra most lesz még igazán szükség, hisz a legnagyobb kihívás még előttetek áll. Lehet, hogy néha úgy érzitek majd, mint a futók, hogy sokszor holtpontra jutottatok. Vagy azt, hogy valaki elhúz mellettetek, de akkor is. Higgyétek el, minden energiát, tartalékot összegyűjtve az általatok kiválasztott célt elérhető. Az osztályfőnökök számára is élménye szalagavató, hiszen emelkedett hangulatban egyik utolsó alkalommal látják együtt diákjaikat. Ma este egy ünnepnek lehetünk részesei, melyek vegyes érzelmeket hívhatnak elő. Ti, diákok, most várakozással telve készültök egy újabb feladatra, és talán a közelgő műsorszámok miatti izgalom érzése nyugtat a szívetekben. Mi, tanáraitok, már érezzük a búcsú pillanatát, és a szalagok feltűzésével ennek hamarosan látható jele lesz. A műsorok egyediek voltak, akár csak az osztályok. A szülők és a tanárok számára örömpercek, a résztvevő végzősöknek egy óriási köszönet kifejezésére szolgáló eseményé vált a szalagavató.